Sziasztok! Megnézzük, mi a helyzet a szeretett kedvesnél, mi történik vele, általában véve hogy van, gondol-e rátok, és hogyan gondol. Úgyhogy lássunk is neki, nézzük meg, hogy mi a helyzet ennél a szeretett személynél. Nézzük, mi a helyzet nála, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről. A világ végéig elfutna, úgy látom. Méghozzá azt gyanítom azért, mert tengernyi problémája lehet. Sok minden történik az életében, ami hát leköti a figyelmét, és olyan, mintha azon bizonytalankodik, hogy most maga mögött hagyja a szeretet, a szerelem érzését, vagy beleálljon, vagy mit csináljon, mert valószínűsítem, hogy inkább az anyagi életével van elfoglalva, akár a pénzügyi helyzetével, de az anyagi stabilitásával inkább, és ez most az érzelmei kicsit másodlagosak, úgy tűnik nekem. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt az örvendezés? Amikor abba hagytam a mondatot, akkor jött közben, hogy az örvendezés itt olyan, mintha most az összes, mondjuk így, hogy élete összes bűne most a nyakába szakadna, és ez most így a munkáján keresztül testesülne meg, legalábbis erre gondol. Így, amit aztán jöttek a lapok, nagyon is passzol ehhez, ami jött közben gondolat. Tehát, hogy gondolkodik azon, hogy hogyan lehetne újítani, hol kezdjen újat, milyen új élet legyen, új munka legyen, új szakasz az életében. Rengeteget foglalkozik ezzel, ezért is van, vagy lehet az, hogy sok esetben az érzéseivel most egyszerűen nincs energiája foglalkozni, mert minden figyelmét leköti az, hogy mi legyen a munkával, mi legyen a pénzkeresettel, mi legyen ezzel, azzal, amazzal, és amit ő előbbre sorol, mint az érzelmeket. Amit lehet, hogy szándékosan tesz, hogy hátra sorol, de minden esetre hátrébb szorítja. De akkor nézzük a tolvajra, mi érkezik, milyen plusz információ jöhet. Hát sok pénzre vágyna. Ez csak azt támasztja alá, hogy pillanatnyilag, bár nem sok esélye van rá, mégis a vágyai, a gondolatai, az anyagiak körül járnak. És akkor kérnék szépen a bíróra kérnék szépen lapot, információt. Azért itt a nagy gondolkodás közepette, vagy az érzelmek hátrahagyásának a latolgatása közepette eszébe jut az, hogy egy számára nagyon kedves személy, annyira nagyon kedves, hogy ő jelenti számára a nagy őt, hogy azzal mi és hogyan volt a múltban, és hogy ez a személy milyen nagy ajándék is az ő életében. Tehát úgy látom, hogy bármennyire is lefoglalja a pénz, az anyagiak, a munka, mintha hozzá tudná kötni, de akkor most még kérek előtte, mielőtt mondom tovább a kevés pénzre is. Kevés pénzre kérnék még, hogy itt mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatban. Elképzelhető, hogy azt gondolja, hogy ez a személy
akire ő itt gondol, aki újra és újra eszébe jut, és aki ezt a nagy bizonytalanságot is okozza az életében, az nem túl vidám, vagy nem örül a jelenlegi helyzetnek, de ettől függetlenül mégis kitart, mégis úgy éli meg, hogy ott áll mellette, hogy támogatja, és talán ez az, ami elbizonytalanítja, hogy ez a személy mindennek dacára mégis ott van, függetlenül attól, hogy ő ezzel a problémákkal van elfoglalva, és most itt határozottan azt érzem, hogy erről van szó. Azonban itt lehetséges, hogy van olyan a szeretett személyek közül, van olyan, akinek a környezetében van valaki, aki ugyancsak kitartó, ugyancsak ott van, de lehetséges, hogy az a személy mondjuk nem olyan módon kitartó, mint ez, akire ő ajándékként gondol, hanem inkább ő az anyagi elvárásaival kitartó vele szemben, tehát, hogy ő az a személy a környezetében, akinek ő meg szeretne felelni anyagilag, és aki miatt ezt a nagyon sok problémát itt megéli. No, de akkor megnézzük, hogy ebbe hogy kapcsolódsz te be? Ebbe az egész dologba hogy jössz te be? Tehát, hogy gondol ez a szeretett személy a nézőre, ha rágondol, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban ennek a szeretett személynek? Hogyan gondol a nézőre ez a szeretett személy? Erre kérem szépen most, hogy hogyan gondolkodik a nézőről ez a szeretett személy, mi jut eszébe, hogyha rágondol, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. Úgy tűnik nekem, hogy olyan, mint hogyha te lennél az, aki ott az előbb megjelent, mint új kezdet, vagy új reménység, vagy egy új életszakasz, mert a közepén itt a hűséglapját látjuk. Ja, és az jut eszembe, vagyis azt érzékelem, hogy amikor neki eszébe jutsz, akkor ő a reményt látja benned, hogy a veled való új kezdet, vagy a veled való új életszakasz, az nagyon is reménykeltő a számára, mert itt van középen ez a hűség. Tehát, hogy te lehetsz az, aki az előbb ott láttuk, hogy kitartóan ott állsz mellette, akkor is, hogyha nehéz időszakot él meg, és hogy ez neki nagyon nagy reményt ad, nagyon nagy energiát és pluszt ad, hogy veled akár egy reményteli új életbe foghat bele. Bár ez időnként azért ez a reménysége, ez a vágya azért elcsitul benne, és egészen más jellegű gondolatok jutnak eszébe, olyankor aztán ilyenek juthatnak az eszébe, hogy hova gondolsz te, miért kellenél neki, mit kezdene veled egy ilyennel, szóval hasonló gondolatai is lehetnének, vagy lehetnek, akár, amit el is mondhatna, ha lenne hozzá bátorsága, vagy kimondani is, ha lenne bátorsága, de valójában azért azt látjuk, hogy az idő nagyobb részét azért mégis ez a reményteliség foglalja el, itt köszönhetően ennek a kitartásnak. Na de akkor most a gyermekre kérnék szépen, hogy erről mit tudhatunk meg, milyen bővebb információ érkezik ezzel kapcsolatban. A gyermekre milyen információ érkezik.
Igen, azt támasztja alá, amit mondtam, hogy ő egy nagyon reményteli időszakot gondol, hogyha egy új szakasz kezdene veled, egy nagyon hát ajándék, pozitív, mindenféleképpen, tehát egy ilyen nagyon örömteli időszak. És akkor a hűségre kérnék szépen, hűségre kérnék még bővebb információt, hogy arról mit tudhatunk meg a veled kapcsolatos gondolataiban. Érdekes mód, ugye az elején, hogy kijött a kevés pénz és a pénzlapja, a sok pénz mondjuk, ez azt is mutatja, hogy függetlenül attól, hogy van vagy nincsen neki pénze, vagy bővelkedik, vagy éppen nem bővelkedik az anyagiakban, mégis úgy tűnik, mintha ott állnál mellette, és ez bizakodóvá teszi, illetve el is bizonytalanítja máskor, tehát amit itt mondtam, és hogy ezen nagyon sokat gondolkodik, de nagyon fél attól, hogy milyen változásnak kell megtörténni ahhoz, hogy veled ezt az új kezdetet, vagy ezt a reményteli új szakaszt, ezt meg tudja élni. Illetve másik esetben, ha neki van jelenleg kapcsolata, akkor nagyon fél attól, hogy milyen áldozatot kell neki meghozni, vagy nem kell, hát milyen áldozat lenne az, ami ehhez hozzá segíteni, hogy ezt az új szakaszt elkezdje, és ez egy nagyon komoly áldozatot mutat itt, és persze, hogy fél attól még belegondolni is, hogy ezt hogyan, vagy ennek milyen következményei lesznek, bár, mint mondtam, nagyon is pozitívan hat rá, és nagyon pozitívan éli meg azt, hogy függetlenül attól, hogy van anyagiak, vagy nincsen anyagiak, mégis úgy érzi, úgy látja, hogy te ott vagy neki, és úgymond vársz rá. És megnézzük még a bosszúságot, hogy arra mi jön ki. Megnézzük a bosszúságot, hogy mi jön ki rá, milyen információ. Nagyon-nagyon mélyen szerelmes. Belebetegszik ebbe az érzésbe. A lelke legmélyéből érzi ezt a szerelmet, és hát lehetséges, hogy ez az, ami időnként ezt az önmarcangolást, az önvívódást kiváltja belőle, hogy képzeled te, hogy te alkalmas vagy erre, amikor pénzed sincs, meg semmit sem tudsz felajánlani, örüljél, hogy vagy. Szóval ilyen nagyon lehúzó monológokat tart magának, amitől persze aztán ilyen állapotba tud kerülni, viszont hatalmas érzései vannak, és ez készteti őt arra, hogy ilyen csatákat vívjon magába, ami persze nem lehetetlen, hiszen nagyon sok esetben van az, hogy úgy jön be valaki az ember életébe, hogy megtanítsa őt arra, hogy milyen az szeretni igazából, tiszta szívből, mélyen, nagyon, mert hogy egész életében távol tartotta magát tőle, sok esetben azért, mert például gyerekkorában azt éreztették vele, hogy neki nem szabad érezni, mert ha érez, akkor az csak fájdalmat lehet,
meg hogy az ő érzései nem számítanak senkinek, meg hogy ő alapban nem számít senkinek, tehát hogy de lehetséges ez egy tínédzserkori, fiatalkori szerelem, ami túlságosan a szívére vett, hogy őt ott megbántották, és ez ilyenkor hajlamos az ember arra fiatalon, hogy olyan kvázi fogadalmakat tegyen magának, hogy én aztán nem leszek többé szerelmes, hogy én nem engedem meg ilyet, többet én velem ilyet ne csináljanak, és akkor ezek a fogadalmak, ezeket nagyon komolyan veszi az elme, és nagyon komolyan megsérül tőle az ember fia-lánya, mindenkire érvényes lehet, és nagyon nehéz megnyitni a szívét, és olyan, minthogyha itt ő olyan mélyen megérintette volna ez a hozzáfűződő kapcsolata, hogy ez a nagyon mélyen megérintette a szívét, állapot van most nála. Jó, akkor megnézzük az érzéseit, a veled kapcsolatos érzéseit, bár most már tudjuk, hogy nagyon mélyen megérintetted a szívét, de milyen érzések vannak még benne, mit érez irántad, ez a szeretett személy, a néző iránt mit érez? Ez a szeretett személy, erre vagyunk kíváncsiak. Mit érez a néző iránt ez a szeretett személy? Úgy látom, hogy nagyon szeretne találkozni veled, méghozzá egy zárt helyen, tehát nem a nyilvánosság előtt, nem, hanem mondjuk úgy, hogy 4 szem közt. Nagyon szeretné, hogy ez a találkozás, ez egy új szakasz kezdete legyen, és bízik abban, hogy az univerzum, az égiek hozzásegítik őt ahhoz, hogy ez meg is történjen, bár jelenleg úgy látszik, hogy elég sok minden nehezítő körülmény vagy akadály van az útban, ami ezt hát úgy tűnik, hogy lehetetlenné teszi. Na de lássuk, hogy mit tudhatunk meg a látogatásról, hogy lesz-e itt, vagy mit gondol ezzel kapcsolatban, miért akar találkozni. Hát szóval ilyesmit. Kíváncsi vagyok, hogy erre milyen plusz információt kapunk. El szeretném mondani, hogy mire jött rá így a magába fordulások során, az ön elemzéseknél, meg szeretné osztani veled a gondolatait, a nézeteit. Nagyon sok esetben tulajdonképpen az ő hitvilágát is meg szeretné osztani. Lehetséges, hogy szeretne arról beszélni, hogy milyen tévhitekben élt ő eddig. Vagy lehetséges, hogy arról szeretne beszélni, hogy milyen lelki átalakuláson ment át akkor, miközben ez a remete üzemmódban volt. Kérlek szépen a gyermekre, hogy ott milyen információt kapunk az új dolgokkal, az új életszakasszal összefüggésben. Mit remél? Reméli azt, hogy egy nagyon kellemes kapcsolat indul köztetek, vagy ez az új szakasz, az egy nagyon kellemes, stabil kapcsolódás lehet, bár nem biztos, hogy egy felvállalta gondol. Mert itt a féltékenység lapja jelentheti azt is, hogy ez egy többes kapcsolódás lenne, és ő nem egy nyíltan felvállalt kapcsolatot szeretne veled, bár sokat gondolkodik rajta, hogy ez így lehetséges-e, vagy hogyan lenne ez, illetve
azon is, hogy ez mennyire volna tisztességes, mennyire volna jó. Hát ezt most ez nem egy pontos kifejezés ez a jó, tehát hogy mennyire volna ínyedre, mondjuk így. Mennyire volna elfogadható a számodra ez a fajta kapcsolódás, hogyha ti találkoznátok. Lehetséges, de itt akkor most az akadályokra kérnék szépen. Milyen az ellenségre, hogy milyen akadályok vannak. Igen, és itt megint megjelent az a harmadik személy, akit az előbb is láttunk már. Tehát nagy valószínűséggel itt van valaki olyan, aki hatással van az ő életére, vagy legalábbis ő úgy érzi még mindig, hogy hatással van az életére, és ennek a személynek hát mondjuk úgy, hogy nem a jóváhagyása és nem a beleegyezése, de az ignorálása kellene ahhoz, hogy mondjuk köztetek az akadályok elháruljanak. Ez az ignorálás az azt jelenti, hogy mindegy, hogy mit mond, tehát úgy értem, hogy most nem mehetsz el, most ezt csináld, vagy azt csináld, ahelyett, hogy mondjuk hozzád menne. Tehát ez az ignorálás, hogy figyelmen kívül hagyja, hogy mit szeretne az a személy, és inkább a veled való együttlétet kellene választania, amit nem biztos, hogy most ő képes megtenni, de legalább már ezen gondolkodik. Tehát ez is nagyon nagy dolog, ha valaki eljut ide, az, hogy mint lehetőség felmerül már benne, hogy az őt korlátozó személy vagy körülménynek a figyelmen kívül hagyása az lehetséges opcióként benne felmerül, mert ez már azt jelenti, hogy nem annak a kizárólagos hatása alatt áll, hanem már van önálló gondolkodása, van önálló akarata, és talán erősebb is már a vágy, amit irántad érez, vagy az a remény, hogy együtt lehettek, mint a másik személynek, vagy a körülménynek a visszatartó ereje. Na, és akkor megnézzük, hogy mire lehet számítani a következő 1-2 napban, 1 hétben. Te, a néző, mire számíthat ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, 1 hétben? Erre kérünk szépen most, hogy mire számíthat a néző, mit várhat tőle, megtudhatjuk-e? Hát ez nagyon úgy tűnik, hogy nem kifejezetten tőle függ az, hogy mire számíthatsz tőle, mert mindjárt úgy kezdődik, hogy az állandóság lapja, ami azt jelenti, hogy az égiek, az univerzumnak a beleszólása az indítja az egészet, tehát hogy neki van valamilyen köze a sorsotokhoz, a találkozási lehetőségnek, vagy bárminek, amit kettőtök számára tartogat. És a harmadik személynek is olyan, minthogyha fontos szerepe lenne, láttuk eddig is, hogy ő a szeretett személy is így éli meg, de úgy látszik, hogy nem csak ő, hanem még itt az univerzum is úgy játsza ki a lapjait, hogy annak is szerepet ad, illetve annak adhat szerepet, hogy ez a harmadik személy valahogy háttérbe szorul, és mondjuk a hatása az már nem lesz olyan domináns, mint ahogy eddig volt. Tehát az a vágy, amit az előbb itt láttunk,
a szeretett személy részéről, hogy valami majd csak történik mondjuk ezzel a harmadik személlyel, vagy hogy hogyan lehetne azt ignorálni. Úgy látszik, hogy itt valahogyan az élet is ebbe az irányba támogatja őt. De akkor megkérdezzük itt a bírót, hogy mit tudhatunk meg, mire lehet számítani ettől a szeretett személytől a következő időszakban, a néző mire számítson a bíróra. Hát nagyon-nagyon olyan, mintha ő nem volna képes megtalálni a kiutat, hogy mi a helyzetéből, mi a kiút, hogyan mit mondjon, kinek mondjon, hogy oldja meg a helyzetet. Lehetséges olyan személy, aki nagyon nehezen hoz döntéseket, akinek az a sajátjága, például egy mérlegtípusú személynek nagyon is nehezen tudnak határozott döntéseket hozni, sokkal nehezebben például, mint egy kos, a kos az eldönti, hogy így lesz, aztán megy és megcsinálja. Egy mérleg állandóan mérlegel, állandóan bizonytalankodik, hogy tényleg jó lesz-e, tényleg nem bántok-e meg valakit. De ez csak egy példa, lehetnek más szempontok is, ami miatt ő nehezebben tudja meghozni a döntéseit, és sokat gondolkodik, és sokat elmélkedik, figyel befelé. De megnézzük itt a veszteséget, hogy mit jelent itt a veszteség. Mi az, amit ő veszteségként élhet meg? Bizony egyes esetekben lehetséges, hogy anyagi veszteségei is tovább nőnek, mondjuk így. Tehát az, mint az első kérdésnél a jelenlegi helyzetben mutatkozott, hogy a fókusz az anyagi biztonságára helyeződik, az itt megmarad ez a fókusz továbbra is, és olyan, mintha továbbra is ilyen anyagi veszteségekkel kellene neki szembenézni. A kevés pénzre is kérnék szépen. Hát nagyon érdekes. Ez most megint úgy jött ki, mint az előbb, ahogy volt. És ugyanaz, igen. Tehát ott, ahol a gondolatoknál rákértünk, ugyanúgy volt a kevés pénz, sok pénz, és szerelmes nő is az ajándék, tehát hogy olyan, minthogyha itt minden, megint csak az jön, hogy mindennek dacára, tök mindegy, hogy mit veszít, tök mindegy, hogy milyen anyagi problémákkal küzd, és mennyire döntésképtelen a jelenlegi szituációjában, attól függetlenül mégis ott vagy te, mint az a személy, akire úgy tud gondolni, hogy te egy hatalmas kincs vagy számára, te a múltat, a csodás múltat idézett fel, lehetséges, hogy volt köztetek egy nagyon szép időszak, amire ő vissza tud emlékezni, talán nem is biztos, hogy mostanában, lehet, hogy régebben, de minden esetre egy olyan személyt testesítette meg neki, aki a maga alatti időszakból, tehát amikor ő nagyon rosszul érzi magát, vagy nem találja a kiutat, akkor ha rád gondol, akkor te vagy az a személy, aki őt képes mindig jobb kedvre deríteni, és az élet jobbik oldalát megtalálni, vagy megláttatni vele. Hát körülbelül ennyi az, amit most látok ebből az olvasásból. Ha úgy gondoljátok, hogy a tietek, vagy hát volt benne olyan,
ami számotokra információ volt, vagy amit megosztanátok, akkor ezt nagyon szívesen veszem, ha megírjátok a kommentbe. Visszajelzésnek nagyon jó. Ha úgy gondoljátok, hogy nézzük meg a ti helyzeteteket, hogy rátok is igaz ez, vagy esetleg nálatok más a helyzet, akkor az elérhetőséget a leírásban megtaláljátok. Figyelmetekbe ajánlom a blogbejegyzést, amelynek a linkje ugyancsak a leírásban található. Ebben a blogbejegyzésben olvashattok arról, hogy hogyan befolyásolják a gyermekkorban szerzett sérelmek vagy sérülések a párkapcsolatot, és hogy nagyon sok párkapcsolati probléma mögött valójában azok állnak, és azoknak a rendezése minőségbeli javulást hoz, anélkül, hogy a másik személynek kellene tenni, úgyhogy ez ügyben tényleg csak olvasni kell. 2-3 perces olvasási idővel viszonylag rövidre veszettem őket, úgyhogy javaslom vagy ajánlom figyelmetekbe. Ha ilyen jellegű kurzusokat vagy bővebb információkat szeretnétek, akkor azt is megtaláljátok itt a leírásban, és ha tetszik, akkor köszönöm a lájkot, a feliratkozást, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!